Éjszakai utazás. Magasan halad a hold most, hidegen terül a fénye, fehérre festi a horkost. Tűnődöm, tárgy, avagy lénye, s tűnődöm, kíséretével társunk, avagy a figyelőnk, helyéről csak akkor lép el, ha mozdulunk. Ő jön velünk, és mi utazunk? Lovaink haladnak a mély útban ott fogatunkkal, vagy odakint csak a bent ülő utasok tekintetében vonul el a külső táj, a képzelet exponált játékfilmje, mely hozza sorban a képeket, s mi mozdulatlanok vagyunk? Míg retinavászna megcsal, és megéljük, hogy haladunk, toporgunk játékaival? E hosszú út földrajz szerint néhány lépés csak meg lehet. Mi hajt tovább? Megint s megint bejárni kontinenseket, vagy menni csak a tieid útján, s elérni néha itt az öröm fényes szirtjeit, a lélek szakadékait? Születnek köröttünk, s halnak. Nézzük csak tehetetlenül. Nem parancsolunk a bajnak, s lassan anyánk is elmerül. Süllyedünk magunk is egyre, talán még láthatatlanul. Fölibénk szürkülés lep le, majd sűrű feledés borul. Helyünkbe gyorsan rajzanak új nemzedékek majd mohón, s ha nem rögzíti már adat, hogy itt éltünk a földgolyón, nyilvántartás nem jelenti, egykor ki alkotott vagy ölt, nem fog emlékezni senki az ősre, ki letündökölt. Korábban reméltük, ránk majd a törvény nem vonatkozik, és ami mindenen áthajt, bennünket az majd nem szorít. Nekünk, csak nekünk, az idő majd egy szűk egérutat hagy, és tágteret a szédítő, nem korlátozott iramnak, melyben, mint boldog állatok, szívünk szabadságot talál. Rövid, csalóka állapot, hol nem érvényes a halál. Borulj csak, óvó feledés anyásan ránk majd. Maradék hitünk verembe ejthet, és minden időnk csak haladék. Köszönöm szépen, és most szeretném megköszönni először is a művésznőnek, Tamás Máriának, rendelkezésünkre bocsájtotta alkotásait erre a gyönyörű kiállításra, és egyúttal segítségül is hívom a kiállításunk és a Spanzer Galéria kurátorát, dr. Sári Zsoltot virág átadására. Köszönöm szépen Török Katalin művészeti írónak az elmélyült és szép szavakat. Köszönöm szépen. Köszönöm. Mint ahogyan láthatják, szokásainkhoz híven elkészült a kiállítás katalógusa, Bereznai Péter munkája. Neki is szeretnénk megköszönni a munkáját. Kérem Pétert, fáradjon ide. És egy tapsot is köszönöm. Köszönöm szépen. És aki mindig délelőtt van itt, meg éjszakánként, B. Horváth Jenő, a kiállítás rendezője, ő sajnos valamilyen okból nem szokott mindig részt venni a kiállítás megnyitókon. Egy tapssal köszönjük meg az ő munkáját is. A kiállítás nem jöhetett volna létre a támogatók nélkül, hadd soroljam fel őket. A Nemzeti Kulturális Alapprogram, a Szentendrei Kistérségi Ipartestület, Vince László és fiai, papírmerítőműhely és a Tárlat Kft. És az én forgatókönyvemben még van néhány pont, így ezek között szerepel Tamás Mária. Kérem szépen, hogy jöjjön a mikrofon közelébe.
2 szót mondok. Köszönöm szépen, hogy itt vagyunk, így együtt, és itt a közreműködőknek is szeretném megköszönni, majd mindjárt egy kis technikai. Köszönjük szépen! Ez a kiállítás meglehetősen hosszú ideig áll a közönség rendelkezésére, augusztus 22-ig lesz megtekinthető. És hadd mondjam el, hogy sok-sok újdonsággal készül a Szabadtéri Néprajzi Múzeum az idei szezonra. Már egy kis kóstolót nyújtottunk a március 15-i hosszú hétvégén egy látogatójegyes nyitvatartással. Aztán volt egy-két beugró vendégünk, például Károly herceg, és kísérete az elmúlt napokban bizonyára hallottak önök is róla, nagy örömről, és látták is, nagy öröm volt számunkra a közvetlensége és a személyessége. És új kiállító terekkel gazdagodik a Szabadtéri Néprajzi Múzeum az idén. Hogyha körbesétáltak vagy megpihentek egy pillanatra itt kívül a galéria előtt, akkor láthatták, hogy már szinte teljesen kész az új tájegységünk, ez az észak-magyarországi falu. Június 25-ére már elfogadta Sólyom László köztársasági elnök úr a meghívót a megnyitásra. Szeretettel várjuk önöket is erre a nagyon szép és számunkra rendkívül fontos eseményre, a Skanzen Örökség program egyik kiemelt projektelemének az átadására. És aztán lesznek újdonságok, például a Felső-Tiszavidék tájegységünk Sonkádi Csűrében június 18-ától Sarkantyú Judit kiállítása lesz látogatható, és egy új kiállítási helyszínnel is gazdagodik a múzeum. Ez az észak-magyarországi faluban található falu tájegységben lévő uradalmi magtárépület, amely kiállítási célokat is fog szolgálni. Július 2-ától Péreli Zsuzsa kiállítását tekinthetik meg az érdeklődők. Azt gondolom, hogy lesz értelme és érdemes lesz visszajönni, újra és újra hozzánk ellátogatni, és többek között ismét megnézni a sok program közepette Tamás Mária alkotásait. Mielőtt szívesen és örömmel invitálnám önöket a kicsi kis büfénkre, azelőtt zárásként még egyszer hallgassunk egy kis zenét és éneket. Gyurkovics Gertrúd énekel és Tóth Lázár gitározik.